A felvétel a Pannonia Dubbing Solution stúdióban készült el. Gyakran említed a Natalie Portman. Hát ő a number van nekem. Mind színészileg, mind emberileg. Tehát ahogy ő intézi így a kis életét, és megválogatja. Nagyon sokan fújtak rá a Star Wars miatt, mert akkor azért már úgy, hogy ilyet hogy vállalhat el, meg ilyesmit, de nem, ő nagyon jól felépítette így magát. És mondom, nagyon jó színésznő. Nagyon jó színésznő. Ha jól tudom, akkor a Star Wars volt az első Igen. film, amiben szinkronizáltad, és ez gondolom castingos volt. Igen, ez castingos volt. És én voltam az első szereplő a Star Warsból, akinek visszajött így a hangmintája, hogy én vagyok, és hogy engem szeretnének. Nagyon nagy megtiszteltetés volt, mert hát mégiscsak a Star Wars az egy kult film vagy sorozat, meg hát nekem is azért így gyerekkoromból ez egy nagyon meghatározó élmény volt, és egy ilyen produkcióban részt venni szerintem mindig ilyen jó érzés, meg tényleg jó. És hogy tudtuk, hogy azért ennek majd lesz folytatása, tehát nem csak ez az egy, mind a mai napig, igaz, hogy már ugye az én figurám nincs benne, de hogy ez egy ilyen never ending story, hogy soha nem lesz vége, és nekem tetszik, tehát bárki bármit mond, szerintem jó. Maga a casting hogy nézett ki? Hány tekercset kellett megcsinálni próbaképpen? Nem emlékszel Hát ezt nem erre? tudom, hogy hány tekercset kellett, de általában egy ilyen casting úgy van, hogy több jelenetet kiválasztanak, és általában szélsőségesebb jelenetet, tehát kicsit vidámabb, kicsit szomorúbb, kicsit drámaibb, és akkor ezt fel kellett mondani, és ennyi. És akkor ezt elküldik. Az a furcsasága ezeknek a castingoknak, hogy még szerintem fontos az, hogy nem biztos, hogy hangszínben, persze kell, hogy megegyezzen a külföldi szereplő és a magyar hang, de nagyon fontos, hogy a magyar hang képes-e eljátszani azt a figurát, vagy úgy visszaadni. Mert egy filmen belül lehet szélsőséges, és például én egy picit azért nem értek egyet, amikor itt nagyon ragaszkodunk hangokhoz, hogy már pedig az XY legyen, mert mindig ő szinkronizálta, mert lehet, hogy a külföldi színésznek jön egy olyan filmje, amilyet még nem csinált, de nagyon jó a külföldi színész, és most egy teljesen más karaktert formál meg, és az a hang, aki idáig szinkronizálta, lehet, hogy azt nem tudja megcsinálni, vagy nem tudja úgy visszaadni. Úgyhogy itt mindig azt szoktam mondani, egy kicsit visszább a lovakkal, amikor így nagyon nem is nézzük meg a filmet, de azért nem nézzük meg, mert nem azt szinkronizálta, akit mi megszoktunk. És akkor visszacsatolok ehhez a castinghoz, vagy általában a castingokhoz. Konkrétan egy gép dönti el, hogy kinek a hangszíne hasonlít legjobban az eredetihez. Nem tudom, hogy ez minden esetben jó-e. Ezek szerint te beváltál, hisz azóta folyamatosan te szinkronizálod. Nem mindig. Voltak filmek, amiket nem én csináltam. Oké, csak egy-kettő, de valószínűleg jó, lehet, hogy az is benne volt, hogy mert nem értem rá, de lehet, hogy az is benne volt, mert úgy gondolta a szinkronrendező, hogy a másik hang ehhez a figurához jobban passzolna. Nem tudom. És úgy érzed, hogy neked is vannak korlátaid így hangilag? Persze. Hogy mondjuk a Natalie Portmannek egy filmjét nem tudnád megcsinálni? Nem tudom, mert mondom, nem követem így nyomon, hogy most éppen milyen filmje jön ki, és azt én szinkronizáltam, vagy nem szinkronizáltam én. De vannak, persze, hát mindenkinek vannak hangi korlátai, meg adottságai. Nem tudom, most ez egy jó kérdés, hogy most Natalie Portmannél ezt meg tudnám-e csinálni, meg most nem tudok konkrét példát mondani, de azért előfordult így az évek során, hogy kaptam olyan szerepet, amire azt mondtam, hogy ez biztos én. Tehát annyira mély, vagy annyira rekettes, és óhatatlan, hogy az ember akkor ilyenkor egy kicsit utána megy, és akkor az már nem a természetesség felé, hanem
hogy megcsináljuk, vagy próbáljuk leutánozni a szerepet, hiszen a szinkronnak ez az egyik feladata, hogy próbálja meg visszaadni, vagy lemásolni azt, amit az eredeti csinál. Azt jól tudom, hogy a Fekete Hattyú neked is nehéz szerep volt? Hát nehéz volt, igen. De, milyen szempontból? Minden szempontból. Ott tényleg annyi hangot és annyi mindent kellett így érzelmileg megcsinálni, hogy igen, az egy nagy kihívás volt, de azt megnéztem előtte. Mert az ugye a mozikban ment először feliratosan, és csak DVD-n jött ki. Szinkronizálva, igen. Úgyhogy én elmentem a moziba, és ezt megnéztem. Tehát ott volt kvázi egy ilyen előtanulmányom. Szóval nagyon sokan mondják azt, hogy odaállsz, meg se kell tanulnod a szöveget, csak felolvasod. Hát azért ez nem így van. Tehát, és most nem a brazil szappanoperákat mondom, de ott is el kell játszanod, és valahol természetesnek kell lenni a bánatodnak, az örömödnek, a sírásodnak, a nevetésednek. De amikor tényleg egy ilyen drámai, vagy beszéltünk a szitkomokról, ott meg aztán tényleg olyan természetesnek kell lenni, ahogy kijön belőled egy poén, vagy bármi. És erre nekünk percek, másodpercek vannak. Ott látom először a szöveget. Tehát még csak az sem, hogy tényleg olyan szövegismeretem van, hogy azzal nem kell foglalkoznom. És pillanatokon belül bele kell bújnom annak a szereplőnek a bőrébe. Itt nincsen próba folyamat. Oké, hogy mint említettem, vannak, és most már hál' Istennek vannak stúdiók is, ahol azért adnak erre, és visszatértünk egy picit a régi iskolához, hogy egy próba, felvétel. Tehát, hogy azért meg tudom nézni azokat a kis rezdüléseket, játékokat, és nem csak az, hogy felolvasom a szöveget. Tehát ez nem csak ennyi. Arra esetleg volt példa, hogy visszautasítottál egy szerepet? Vagy kimentél és azt mondtad, hogy ezt nem? Nem. Nem volt ilyen. Egy az, hogy nem is tehetem meg, tehát nálunk azért nagyon máshogy működik itthon ez a dolog. Nekem nincsen ilyen, hogy menedzserem, vagy olyan, aki munkát szerez nekem. Engem fölhív a gyártásvezető az időponttal. Tehát nem az, hogy most vállalod, nem vállalod. Nagyon kevés esetben van az, hogy elvállalod, vagy ráérsz, inkább ez szokott lenni, hiszen az adott napot tudják, vagy az adott hetet, hogy akkor föl kell venni, és akkor oké, beleraknak ebbe a castingba, vagy beleraknak ebbe a listába, hogy mint lehetőség, de akkor kell ráérned. De az, hogy én visszautasítsak egy szerepet, ilyen nincsen. Mondom, olyan volt, amit említettem, hogy úgy éreztem, hogy nem tudom megcsinálni, vagy igen, és akkor persze az ember így próbálja meg ezen így túllendül, de nem volt olyan. Mózer Károly mondta a Star Wars kapcsán, hogy ő szokott menni ilyen rendezvényekre, ahol be is öltözik, tiszteletbeli taggá is avatták, és tudom, hogy te is voltál ilyen rendezvényen, te is beöltöztél. Számodra ez milyen élményt jelent? Egyszer öltöztem be, és először nagyon óckodtam tőle, aztán utána így a Star Wars klubnak a vezetője, a Barta Zoli és a felesége, az Orsi rábeszéltek, és nagyon jó élmény volt. Tehát tényleg egy ilyen, hogy nem csak a hangom, hanem élőben én vagyok az Amidala beöltözve ugyanabban a ruhában, és kifestve, és az a maszk, és minden. Úgyhogy ezt köszönöm is nekik, hogy ez az élmény megadatott. Fantasztikus rendezvényeket csinálnak az Oliék, és tényleg ott az a rajongói klub, meg akik ellátogatnak ezekre a rendezvényekre, olyan pozitív ereje van, vagy ilyen, nem is tudom, nagyon jó hangulatú összejövetelek ezek, és hát ilyen giga-mega részvételi arányok szoktak jönni, mert tényleg megvan adva a módja, rengetegen beöltöznek, és olyan fantasztikus ruhákban,
Tehát van, aki rendeli, meg ez az ilyen kellékeket, de amikor mondják, hogy ezt ők varták, meg ők csinálták, hát le a kalappal előttük, fantasztikusak, meg ahogy tényleg így a Zoliék felépítik, videóbejátszások, érdekességek, kis morzsák, kis háttértitkok, kulisszatitkok, mindig vannak vendégek, van kirakodóvásár, és közben folyamatosan jönnek a Star Wars szereplők, jobbról, balról, innen, onnan, amonnan, és hát ami még így számomra így a Star Warsból nagyon meghatározó és nagyon megható élmény volt, hogy az esküvőnkön a Darth Vader jött és rabolt el engem, és a férjemnek lézerkarddal kellett megvívnia és kiszabadítani engem, úgyhogy azóta is köszönöm a Bakancsos Ádámnak, aki a Darth Vader volt, hogy az esküvőmet még ez által is, vagy ezzel is ilyen emlékezetessé tette. Ez igen egyedi volt akkor. Igen. Nem Star Warsra épült a mi esküvőnk, de hát tehát ezt a pillanatot, vagy ezt a momentumot kár lett volna kihagyni, de ez számunkra is meglepetés volt, úgyhogy ezt így a barátok szervezték, de nagyon jó volt, nagyon nagy meglepetés volt. Star Wars szintén, és akkor úgy lettem volna a hangmérnök helyében, mert a magyar hangmérnök, a Márkus Tamás, ő kiment erre a ranchre, Lucashoz, és ott keverték. De mindenki, tehát az összes más országban leszinkronizált Star Wars részeknek a hangmérnökei kiköltöztek erre a ranchre, és ott vágták, meg ott segítettek nekik a Lucasfilm. Igen, az egy érdekes dolog lehetett.